Köszöntünk mindenkit sok szeretettel. Örvendünk annak, hogy eljöttetek, hogy itt maradtatok. Kérdezném legelőször azt tőletek, hogy kik azok, akik a mai napnak az előző részében itt voltatok az imaházban. Kérlek, emeljetek fel a kezeteket. Hát vagytok egy néhányan, örülünk, hogy itt vagytok. Hát akkor azok, akik nem voltak itt eddig ma, azokat külön köszöntöm. Úgy Dániel testvérünket és Püspök Dániel testvért. Ő nem egészen Torontóból érkezett ide közénk, de ott lelkipásztor most a nyáron itthon vannak a családjával, és örvendünk annak, hogy eljöhetett ide közénk. Azoknak, akik ide érkeztetek, azoknak szeretnénk elmondani azt, hogy a mai napon és a holnapi napon itt a Szatmári Baptista gyülekezetnek van egy jubileumi alkalma. Most nincs kivetítve ez a 111 éves jubileumi alkalom, egy ilyen különleges alkalma, és szerettünk volna egy ilyen ifjúsági dicsőítő alkalmat tartani, amikor úgy vagyunk együtt, amikor úgy örömmel tudunk énekelni. És erre szeretnénk hívni titeket, hogy bárcsak tudnánk örömmel dicsérni a mi Istenünket. Úgy együtt lenni, mint akik várjuk, hogy az Úr munkálkodjon közöttünk. Nem ilyen jubileumi jellege van ennek az alkalomnak, hanem sokkal inkább olyan, amikor hogy kívánjuk és várjuk, hogy az Úr jelen legyen közöttünk. Egy néhány igeverset olvasok fel az igéből. Ezek arra bátorítanak bennünket, hogy dicsérjük az Urat. Hogy valóban jelentsük ki, mondjuk el, hogy milyen csodálatos az Úr, és ha a múltra tekintünk, akkor sok mindenért hálát lehet adni. Nem tudom, hányan voltak itt jelen. Volt egy ifjúsági alkalmunk, egy ifjúsági táborunk, valamikor 2008-ban, 2009-ben Hidegszamoson. Tudom, Benni, te ott voltál, az biztos. Nem tudom, hogy kik voltak még ott azon az ifjúsági alkalmon. Vannak itt azok közül, akik itt vannak? Dani is itt van még. Olyan sokan nem vagytok itt. Mai napon úgy eszembe jutott ez az alkalom, sok szép emléket mondtak el. A fiatalkoromnak egyik legkülönlegesebb alkalma volt, amikor együtt voltunk ott egy csapat fiatallal, egy különleges estét adott nekünk az Isten, amikor láthattuk az ő munkáját. És úgy emlékeztem ma erre, hogy milyen különleges és jó alkalom is volt ez. Azt mondja a 89-es Zsoltár, az Úr kegyelmességét hadd énekeljem örökké. Szám nemzedékről nemzedékre hirdeti hűséges voltodat. Mert azt mondom, örökké megáll a te kegyelmességed, és megerősített hűségedet az egekben. Szövetséget kötöttem választottammal, megesküdtem szolgámnak, Dávidnak. Örökre megerősítem utódaidat, és nemzedékről nemzedékre megszilárdítom királyi trónodat. A 105-ös Zsoltár pedig úgy mondja tovább, magasztaljátok az Urat, hívjátok segítségül nevét. Hirdessétek tetteit a népek között. Énekeljetek neki, zengjetek neki, beszéljétek el minden csodás tettét. Dicsőítsétek szent nevét, örvendezzen azoknak a szíve, akik az Urat keresik. Keressétek az Urat és az ő erejét. Keressétek arcát szüntelen. Hát hadd hívjalak ma erre titeket, hogy hadd tudjuk elmondani a mi énekeinkkel, a mi öröm énekeinkkel azt, hogy milyen nagyszerű és jó Istenünk van. De egyben hadd keressük is a mi Istenünket. Keressük őt, az ő jelenlétét, az ő arcát. Keressük őt, az ő erejét. Hadd munkálkodjon bennünk. Gyertek, álljunk fel és hívjuk így segítségül a mi Urunkat, és utána pedig folytassuk énekléssel, dicsérettel a mi együttlétünket. Urunk, köszönjük neked azt, hogy te itt vagy közöttünk ezen a helyen. Köszönjük azt a sok embert, aki vágyott itt maradni, vágyott eljönni erre a helyre. És Urunk, úgy kívánjuk azt, hogy a te jelenléted az valóban jöjjön közel hozzánk ma. Szeretnénk, Urunk, így lenni itt együtt, mint akik keresünk téged. Keresjük a benned való örömet, keresjük a benned való megnyugvást. És Urunk, szeretnénk úgy lenni itt valóban, mint akik vágyjuk azt, hogy megérintsen bennünket a te lelked. Megérintsen a te lelkednek ereje bennünket. Valóban közel kerülünk az Istenhez. Urunk, ajándékozz meg bennünket azzal, hogy te ott lakozol a dicséretbe, és itt legyél közöttünk is ma. Te ott vagy a te igédbe, és hadd jelensd ki magadat a te igéden keresztül. Urunk, így jövünk eléd, és várunk, hogy így legyél közöttünk te magad is.
Amen. Oh,
lelkesek vagytok, és számomra is egy nagyon nagy bátorítás. Megmondom nektek őszintén, hogy én már nagyon régóta nem vettem részt ilyen nagyobb dicsőítésben. Számomra nagyon jól esik, és látom rajtatok, hogy nektek is. Gyertek, hozzuk a mi szívünket Isten elé, gyere, te is verünk az Úr színe elé, jöjj hozzá, téged vár! Thank you.
Kitől félnék. Amikor erre az énekre gondolok, akkor egy elég durva példa jut eszembe a Bibliából, amivel bátorított Isten engem nemrég. Amikor jött a sereg, és kibújt Elizeusnak a szolgája sátorba, és látta, hogy hát itt mi történik. Azt hiszem, hogy kicsit összerogyhatott. És amikor Elizeus imádkozott az Úrhoz, hogy Uram, nyisd meg az ő szemét, és akkor rátekintett a hegyekre, és mi volt ott, hát elképesztő, amit látott. Nekünk nem feltétlen kell ilyen dolgokat látni, hiszen Isten adott nekünk világosságot. Jézus Krisztus a fény a mi életünkbe. És legyen erősség a mi szívünkbe ez, hogy mi nem vagyunk magunkban, mi nincs mitől félnünk. Még akkor is, hogy a világ tele van félelemmel és gondokkal, és a sátán, a gonosz folyton azt sugja a fülünkbe, hogy bizonytalan légy, hogy félj, hogy remegj. De Isten a mi segítségünk, a mi oltalmunk. Gyertek, énekeljük tovább ezt az éneket meleg szívvel.
Kiváltságos emberek, vagy voltak olyan kiváltságos emberek, akik képesek voltak arra, mint Dávid, hogy amikor nagy bánata volt, amikor nagy fájdalma volt, akkor bele tudta énekelni. Tudott olyan éneket írni, amiben bele tudta énekelni az ő fájdalmát. Tudott olyan éneket írni, amiben bele tudta énekelni az ő örömét is. Volt Dávid, hogy ott volt az Isten jelenlétében, és egész éjszaka imádkozott, és amikor az Isten meghallgatta őt, amikor az Isten megsegítette őt, akkor tudott telve lenni az ő szívem. Én szeretném, hogyha most mi is így tudnánk megállni az Isten előtt, és ha telve van a szíved valóban arról, amiről énekeltünk, akkor hadd mondd ki, hadd vald meg a te imádságodban is. Ha lehet, hogy még úgy vagy itt, hogy mást énekelnél talán bele a világba, nem az Isten dicséretét, hanem a te fájdalmadat, akkor lehet jönni így is az Isten elé, hogy Uram, bárcsak tudnálak úgy látni téged, hogy öröm van a lelkemben, hogy szabadság van az én lelkemben. Gyertek, most álljunk így meg az Isten előtt, és akiben ott van valamilyen imádság, valahogy megszólítaná az ő urát, akkor hangosan tegyük ezt egy néhányan. Gyertek az Úr elé, hajtsuk meg a fejünket, és ha valakik szeretnének hangosan imádkozni, akkor tegyük ezt most. Lehet sokan úgy vagytok vele, hogy tudjátok, miért dicséritek az Urat, de jó néha úgy tudatosítani magunkba azt, hogy miért is dicsérjük az Urat, és most fog következni két bizonyságtevés, amikor megvallják a fiatalok azt, hogy mi van az ő szívükben, hogy mit végzett az Úr az ő életükben, és kérem először Tüncit, majd pedig Simonnak a bizonyságtételét. Hú, nagyon-nagyon jó itthon lenni.
lassan egy éve, hogy munka miatt felköltöztem Budapestre, és így tényleg, így, mikor most hazajöttem, így visszagondoltam, hogy így egy év alatt, majdnem egy év alatt így mennyi minden változott így, akár a lelki életemben, akár tényleg így sok minden változott. Elsősorban nagyon hálás vagyok azért, hogy megtapasztalom ott Isten egy olyan gondviselését abban a nagyvilágban, amit így emberi fejjel nem gondoltam volna. Elsősorban nagyon hálás vagyok az, hogy tényleg a szürke munka hétköznapokon is ott van és tart engem, de ugyanakkor a lelki közösségért tényleg olyan lelki barátokat rendelt nekem oda, akivel tényleg ezekben a napokban, amikor vagy ugye távol vagyunk akár az itthoniaktól, tudjuk egymást bátorítani. És ugyanakkor hálás vagyok az ott kialakult házi csoportért és a gyülekezetért, ahova most járhatunk. És mielőtt elfelejtem, Varga György, Centrál Budapest lelkipásztora küldi üdvözletét. És két bátorító igeverset szeretnék megosztani, ami nekem nagyon meghatározó volt, miután így bekerültem így ebbe az új életszakaszba, így a munkavilágban. Az egyik a Máté 10:16, íme én elküldelek titeket, mint juhokat a farkasok közé. Legyetek azért okosak, mint a kígyók, és szelidek, mint a galambok. És a másik, ezt is szintén bátorított, amit tesztek jó lélekkel végezzétek, úgy, mint az Úrnak, és nem úgy, mint az embereknek. Tudván, hogy ti viszonzásul megkapjátok az Úrtól az örökséget. Az Úr Krisztusnak szolgáljatok. És ez az utóbbi, ez még most is nekem, és tudom azt, hogy ez egy folyamatos harc, és folyamatos nehézség, hogy úgy szolgálni az Úrnak, amikor látom akár az emberek passzivitását, vagy a sok kiégett egészségügyi dolgozót, vagy akkor, amikor az érzések, vagy akár a sátán támad olyan gondolatokkal, hogy igenis olyan énközpontú gondolatokkal, hogy tűnjél ki, hogy simogassák meg a buksidat, hogy jaj, te milyen ügyes vagy, és a társaival. És így tényleg ezzel szeretném, ez az utolsó, ami nekem most így legfőképp most nekem, mert még ugye benne vagyok és tanulom, de úgy többieknek is akár, akik dolgoznak, de ha nem is más területen is, hogy ez legyen ez az utóbbi igevers, egy bátorítás. Amen. Sziasztok! Én el szeretném mondani nektek, hogy mit tapasztaltam meg ezen a héten. Amikor visszajöttünk az ifi táborról múlt héten, testvérem Kata, meg unokatestvérem Rodi is elég beteg lett, és rosszul lettek, és elkezdett aggódni így az egész család, hogy na most akkor vajon mi lesz, hogy végigmegy-e ez mindenkin, vagy megáll két embernél, és így kétségbe volt első mindenki, és nekem nem volt semmi bajom, és még összetűztem anyukámmal is, hogy miért kell így túlagódni ezt az egész dolgot, mert megáll két embernél, aztán kész le lesz tudva ez az egész, és nagyon úgy voltam vele, hogy most mit kell ezt így felfújni, és ez volt szerdán. Aznap elmentünk az ifiből párakkal mozizni, és a mozi alatt kezdtem rosszul érezni magamat, kétszer ki is kellett menjek a film alatt, és így éreztem, hogy valami nem okés, és
mire hazaértünk, már teljesen padlón voltam, engem is rázott a hideg, gyengeség vert le, és nagyon rosszul lettem. És úgy, miközben feküdtem a betegen, azon gondolkodtam, hogy most vajon ez miért is történik velem, és így rá kellett jönnöm, hogy én milyen nagy buzgón, büszkén mondtam azt, hogy hát, hogy úgyse lesz ebből semmi, meg hogy megáll ez majd két embernél, nem lesz belőle semmi gond. És ezt látta Isten, hogy én ezt milyen nagy büszkeséggel mondom, és ő mégis erre úgy válaszolt, hogy nekem is megadta a betegséget. És ebből csak azt szeretném kihozni nektek, hogy kell legyen bizodalmunk az Úrban, de vigyázzunk, hogy mi a saját eszünkből büszkén nem mondjunk olyan dolgokat, hogy valami így lesz, vagy úgy lesz azelőtt, hogy azt hoznánk az Úr elé. Mert én nem imádkoztam azért, hogy ne legyek beteg, csak mondtam, hogy úgyse leszek beteg, és a büszkeség volt bennem. És így vigyázzunk, hogy ne próbáljuk befolyásolni az Úrnak a tervét a mi büszkeségünkkel, mert neki már van egy tökéletes terve, amit elkészített számunkra, tele áldásokkal és örömmel. És hát sajnos az életem más területen is látom azt, meg be kellett látnom, hogy van olyan, hogy az én büszkeségem elvakít, és erőt vesz rajtam, de tudom, hogy az Úr képes ezeket lerombolni bennünk, ezeket a büszkeségeket fel tudja mi szívünkben szántani, és meg tud ezektől tisztítani, és erre bátorítalak titeket is, hogy bízunk az Úrban, de vigyázzunk, hogy ne állítsunk dolgokat büszkén. Most főmán, hogyha lesz még időnk, akkor lesz lehetőség arra, hogy bizonyságokat tegyetek, akiknek van, amit megosztanátok, elmondanátok. Viszont van egy érdekesség itt a Simon bizonyságtétele kapcsán, hogy sokszor rászed bennünket a sátán azzal, hogy büszkék vagyunk, vagy azt gondoljuk, hogy milyen jól tudunk valamit, hogy mennyire tartjuk a mi életünket, milyen jól csinálunk mi mindent. És akkor, amikor összedől minden, akkor nagyon megremeg a lábunk, és nagyon összedől minden alattunk. De van egy erős pont, egy biztos pont az életünkben, akihez jöhetünk, akit kereshetünk, akit ha megtalálunk, akkor helyre tudja igazítani az életünket. És ezen a mai estén is szeretnénk ezt hirdetni, szeretnénk azt, hogyha meg tudnánk látni ezt a biztos pontot a életünkben, és hadd folytassuk így tovább az éneklés, hogy ez a bizalom az Isten iránt hadd mélyedjen el a mi szíveinkben. Oh.
Néhány évvel ezelőtt történt érdekes alkalom volt, valamire nagyon készültem, és elég rosszul indult az a nap. És valahogy, amit én elképzeltem, amit én elterveztem, pedig azt reméltem, hogy Istennek ez az akarata, az nem látszott megvalósulni. És elég van rossz kedvem volt, hogy nem nagyon szerettem volna semmit sem már csinálni, aznap pedig még csak délelőtt volt. És a szobatársam, a lakótársam, akivel együtt voltunk, egy zenét hallgatott, aminek a refrémje az volt, hogy egy jó napot lesz. Nem ismertem az éneket, azóta sem nem is kerestem meg, csak oda jött hozzám ez a barátom, nagyon fel volt lelkesedve ettől az énektől, megragadta a vállamat, és azt mondja, hogy fiú, elhiszed, hogy jó napod lesz? Hidd el, jó napod lesz! Hú, meglepődtem rajta, mert én pont arra gondoltam, hogy nem lesz jó napom. Sokszor így vagyunk vele, hogy vannak dolgok, amiért elcsüggethetünk, amiért elkeseredhetünk. És Isten nem kér más tőlünk, csak azt, hogy nézzünk rá is, hogy elhiggyük azt, amit ő akar nekünk mondani. És most hívlak arra, hogy ha bármilyen csüggedés lenne a te életedben, akkor kapaszkodj bele Istenbe, hadd bízz benne, nyisd ki a szívedet, és hidd el, hogy azt, amit ő mondott, amit ő kijelentett, az a te életedre is igaz lehet. Énekeljünk így tovább. Yeah.
Tökéletesebb munka az, amikor valakinek az élete változik meg, és Isten új életet ad neki. És szeretném kérni Abigailnek a bizonyságtételét most, hogy ossza meg velünk azt, hogy ezt hogyan végezte az ő életébe az Úr. Nagyon vívottam, hogy kiálljak ide most. Mert úgy van, hogy fiataloknak szóló est, és én már nem vagyok annyira fiatal, inkább a gyerekeim azok, akik fiatalok. Viszont tartozom ennek a gyülekezetnek azzal, hogy elmondom, hogy az Isten mit végzett az életemben. És gondoltam, hogy inkább most róvom le azt a tartozást, mint máskor, inkább korábban, mint később. Én itt nőttem fel ebben a gyülekezetben, és nagyon élveztem a táborokat, a konferenciákat, mindenütt ott voltam, ahol csak lehetett. Minden lébe kanál voltam, úgymond. És az Isten dolgozott az életemben, többször is hívott, hogy kövessem őt és szolgáljam őt. És volt egy alkalom, amikor többen megtértek az IFI-ből, az én korosztályomból, és ez nagyon megérintett engem, és akkor úgy éreztem, hogy én is kell hozzak egy döntést Krisztus mellett. Ekkor voltam 14 éves, és
Békás testvérnővel annak idején imádkoztunk, és nagyon felszabadultam bizonyos bűnök alól, amiket én akkor meg tudtam vallani. És jó is volt ez úgy egy darabig. Megkeresztelkedtem, és bekapcsolódtam az ifjúsági munkába, a misszió, meg mindenféle. Elkerültem egyetemre, Váradra, ott felkaroltak a már ottaniak, unokatestvérem is, meg mások is. Viszont úgy, ahogy lenni szokott ez az idegenben, az ember alól kicsúszik a talaj, és már nem tudja, hogy mi a helyzet az egész életével. Na, ez volt nálam akkor. Ebben az időben ismertem meg egy olyan fiút, aki nagy kihívást jelentett számomra, én pedig az ő számára, ezért összeházasodtunk. nagyon nagy volt meg azóta is nagyon nagy az összehangoltság közöttünk, és nagyon hálás vagyok érte, mert ez volt az életem legjobb döntése az előtt, amiről most fogok bizonyságot tenni, mert az ő vele való kapcsolat az, ami engem folyamatosan kizökkentett abból a kényelmi állapotból, amikor én azt tudtam mondani, hogy hát én így jól vagyok. Ő, amikor megkérte a kezem, azt mondta, hogy annyit tudok ígérni, hogy gazdagok nem leszünk, de unatkozni nem fogunk. Ezt azóta is tartja. És az egész lelki életem ebben a vergődésben telt el, hogy én próbáltam megfelelni Istennek, a gyülekezetnek, a férjemnek, és mindenkinek meg akartam felelni, de nem tudtam senkinek sem megfelelni. És misszióba kezdtünk, mert azt gondoltam, hogy ha kimozdulok abból a megszokott környezetből, akkor rá leszek utalva arra, hogy jobban keressem az Istent. Mondanom sem kell, hogy az Istennel való kapcsolatom meghidegült, volt egy időszak, hogy már gyülekezetbe se akartam menni, ne is halljak erről, tehát nagyon-nagyon mély dolgok voltak, aztán sok évig voltunk misszióban, misszionárius feleség lettem, és nem misszionárius nő. Támogattam őt mindenben, ott voltam, és bezsebeltem a sajnálkozó tekinteteket, és azt, hogy mindenki azt mondta, hogy szegény Abigail, hát milyen nehéz. És ez valahol ugye a kis lelkemet kenegette, és a büszkeségemet, ami addig is már jó nagy volt, még jobban hízlalta. Nem legyek túl hosszú. Hát számolom, hogy hány év. Hát kb. 20 év telt el azóta, hogy megkeresztelkedtem. És akkor jött el az a pont, amikor azt éreztem már, hogy ez így nem mehet tovább. Tehát ez már maga a halál, ennél rosszabb már nem lehet. Meghasonlottam önmagammal, és emiatt azt éreztem, hogy ez így már nem okés. És hogy egy kicsit konkrétabb legyek, szeretném elmondani nektek, hogy a hívőknek nagyon sok bűne van. Olyan bűnök, ami mindegyik elég arra, hogy a kárhozatra jussunk, hogyha nem tesszük le és nem valljuk be. Nekem az egyik legnagyobb bűnöm a büszkeség volt, és az önigazolás, és minden áron igazolni akartam magam, még hazugságok árán is. Nem vagyok erre büszke, de el kell mondjam, és azt csak azért merem felvállalni, mert gondolom, hogy másnak is ez probléma lehet, és azért merem felvállalni, mert az Úr Jézus ezt nekem megbocsájtotta. És
tiszteletlen voltam. Tiszteletlen voltam a vezetőim iránt is, sokszor a férjem iránt is, de a tinédzser koromtól, gyülekezetbe járván megszoktam azt, hogy bárki, aki vezető, azt blamálni kell. Ez bűn, és ezt nem szabad csinálni. És ezt azért mondom, mert sokan vagytok fiatalok. És a tavaly, hát húsvét körül volt az, amikor rájöttem, vagyis hát addig is gondoltam én erre, hogy miért van az, hogy mások szeretik az Úr Jézust, mások tudnak énekelni örömmel, másoknak persze semmi problémájuk nincsen, csak nekem van mindig, és én nem tudok lelkesedni. Nincs semmi szenvedély Isten iránt a szívemben. És rájöttem, hogy nem szerettem az Úr Jézust. És amikor ezt kimondtam, azt hiszem, hogy akkor indult el egy gyógyulás az én életemben, egy folyamat. Elkezdtem azért imádkozni, hogy az Úr adjon nekem szeretetet ő iránt, egy olyan igazit, nem egy olyan, amit meg kell játszani. Hogy amikor dicsőítő alkalom van, akkor felemelem a kezem, és örülök, és akkor, mikor megyek haza, akkor már mindenkire puffogok, és elégedetlen vagyok, hanem tényleg. És az Úr megadta a tavaly a húsvétba. Nagyon sok év hívőség, nagyon sok év szolgálat után, hogy elkezdtem szeretni az Úr Jézust. És ez egy olyan megmagyarázhatatlan dolog volt, amit csak meg kell tapasztalni, mert nem lehet elmondani. Ezután, igen, ez megelőzte az, hogy rámutatott az Úr egy csomó bűnre az életemben, többek között ezeket, amiket mondtam. Nagyon nehéz volt megvallani, nagyon nehéz volt felvállalni és kimondani, mert én nem az Isten előtt szégyeltem magamat, hanem magam előtt. Hát, hogy én hogy lehetek képes ilyesmire? De képes vagyok, még sokkal rosszabbakra is. És amikor azt mondja a Pál apostol, hogy a bűnösök közt ő az első, akkor én azt mondtam, hogy há, biztos csak túloz, hogy ez rá érvényes, mert üldözte az egyházat, de én soha nem üldöztem senkit. Most már el tudom mondani, hogy bűnösök között első én vagyok. És azóta is nagyon sok dologra rámutatott az Isten az életemben. Letettem a bűneimet Isten előtt újra, igazán, nem tudom, régieket is, újabbakat is, és nagyon nagy örömet adott a szívembe. Az első úrvacsora vételnél, ahogy imádkoztam, akkor éreztem azt, hogy igen, betölt az Isten lelke, és egy olyan szeretetet kaptam, hogy megszűnt a világ létezni, és azt mondtam, hogy Uram, mehetünk. Kész, nem érdekel a család, nem érdekel semmi, vigyél haza. Persze, hogy azóta nem ilyen az egész életem, hogy mindig csak magaslatokon járok, de megengedi az Úr a magaslatokat is, és megengedte azt az Úr, hogy szeressem az ő igéjét, szeressem a gyülekezetet, szeressem azt, amikor az Isten beszédét mondják, vagy lehet beszélgetni. Hát én olyasmit nem tudtam volna elképzelni, hogy ne legyek fáradt, hogy egész éjszaka tudjunk beszélgetni az Isten dolgairól, és imádkozzunk, és olvassuk az igét, és imádkozzunk, és nézem, hogy virad, és én még nem aludtam, és a gyermekek mindjárt kelnek, és nem érdekel. Csodálatos az Isten, hogy még rajtam is meg tudott könyörülni, mert én nagyon-nagyon makacs és nagyon-nagyon büszke ember vagyok, de köszönöm neki az ő kegyelmét. Köszönöm, hogy most is meggyőzött, hogy ki kell álljak ide, és ezt elmondjam. És az Úr dolgozzon a ti szívetekben is, és használja ezeket az énekeket, az ígéket, az igehirdetést, ami lesz. És köszönöm, hogy türelmesek voltatok, és meghallgattatok.
Én csak azon a jogon állok itt, hogy 30-35 évvel ezelőtt én is szatmári ifis voltam. Kimondani is sok. És a szatmári ifjúság akkor ilyen nem szokványos szolgálatokban vett részt. Kettőt említenék. Az egyik, hát hogy meddig tartott, azt nem vagyok benne biztos, de akik itt vannak, hátha segítenek. Szombatonként mentünk ki egy árvaházba. Most pontosan nem tudom, hogy hova, de hátha segít valaki. Nézek Kovács Barnát, de nem tudom. És ott énekeltünk, ölelgettük a kisgyermekeket, és cukorkát osztottunk. És hát én mindig egy szőke, nagyon sovány kisfiút ölelgettem, úgy hívták, hogy Levente. És hát otthon mi hárman laktunk, lányok, és néha-néha sírdogáltunk a lelkipásztor gyerekek sanyarú sorsán, és mikor láttam ezt a gyermeket, akkor annyira összeszorult a szívem, hogy én sopánkodok, szoborkodok, mikor ott vannak annyi árva gyermek, és azoknak vajon milyen, mi lesz a sorsuk, a jövőjük. Hát remélem, hogy ez a Levente megtalálja az urat, nem tudom, fogalmam sincs, hogy azóta mi lett vele az árvaháza. A másik emlékem, amikor az ifjúsággal a pszichiátriára jártunk énekelni sokáig, azt hiszem szerdai napokon, és akkor is, mikor így rám tört a depresszió, vagy rossz hangulat, akkor végignéztem azokon a ködös tekintetű betegeken, és akkor is megszégyenültem, hogy én panaszkodok, hogy a szüleim 70 kilométerre, én itt vagyok testvéreimmel, ezt kell csinálni, azt kell csinálni, hol szabadok voltunk, hogy azt hittük, hogy mindenki a mi életünket figyeli gyülekezetben is. Nyilván szemmel tartottak a szüleink, meg itt a testvéri közösség is, meg az ifjúság is, de tényleg a Jóisten kegyelme, hogy itt vagyok, és itt tartok, ahol tartok, mert hát kemény 10 év volt, amíg itt laktunk. De mégis azt tudom mondani, hogy bármilyen nehézség van, a Jóisten vezet minket. Hát kívánom, hogy szolgálataink, bármilyen is lehet, szokványos vagy nem szokványos, azokban legyünk hűségesek, és ne azt figyeljük, hogy mi nincs nekünk, hanem azért adjunk hálát, ami van. Köszönöm. Köszönjük szépen Abigailnek és Árának is a bizonyságtételét. Nagyon-nagyon nagy érték az, amikor valakinek Isten beavatkozik az életében, amikor valaki megérzi és megtapasztalja azt, hogy milyen az, amikor szereti az Isten, és mikor ő is szereteti az Istent. Zsidókhoz írott levélben azt olvassuk, hogy mivel pedig atyám fiai teljes bizodalmunk van a szentébe való bemenetelhez Jézus Krisztus vére által, azon az új és élő úton, amelyet ő nyitott meg nekünk, előttünk a kárpit, vagyis az ő teste által. És mivel nagy papunk van az Isten háza felett, járuljunk azért oda igaz szívvel és teljes hittel, mint akiknek szíve megtisztult a gonosz lelkiismerettől. A testét pedig megmosták tiszta vízzel. A reménység hitvallásához szilárdan ragaszkodjunk, mert hű az, aki az ígéretet, aki ígéretet tett. Most készülünk arra, hogy meghallgassuk az ige hirdetését is. És szeretném, hogyha valóban úgy állnánk meg, mint akik elhisszük és megvalljuk azt, hogy valóban az Isten jelenléte által, Jézus Krisztus által van nekünk lehetőségünk az Isten jelenlétébe kerülni, megtapasztalni valóságosan azt, hogy milyen az, amikor az Isten közel jön hozzánk, mikor szól hozzánk, és valóban helyreállítja az életünket, megigazítja a mi életünket. Egy éneket még fogunk énekelni, és majd utána kérjük Dánielnek a szolgálatát. Mondhat még, mit hozhat még elő, mi
Drága testvéreim, igét olvasok Jakab apostol leveléből, a 4. részből, a 7. verstől egészen a 10. versig. Jakab apostol levelének a 4. részéből, a 7. verstől a 10. versig olvasom Istenünk áldott igéit. Engedelmeskedjetek azért Istennek, de álljatok ellen az ördögnek, és elfut tőletek. Közeledjetek Istenhez,
és ő közeledni fog hozzátok. Tisztítsátok meg a kezeteket, ti bűnösök, és szenteljétek meg a szíveteket, ti kétlelkűek. Gyötrődjetek, gyászoljatok és sírjatok. Nevetésetek forduljon gyászra, örömötök szomorúságra. Alázzátok meg magatokat az Úr előtt, és ő felmagasztal titeket. Amen. Imádkozzunk. Úr Jézus, előtted állunk. Mutasd meg nekünk, hogy mennyire szükségünk van az Atyára. És mutasd meg nekünk, hogy hogyan tudunk Istenünkhöz közeledni ma este. Amen. Foglaltok helyet, testvérek! Az Úr Jézus Krisztus nevében és az ő szeretetével köszöntelek titeket. Szeretnélek megdicsérni, hogy 9 óra után is itt vagytok még az imaházban. Remélem, nem ül senki az ablakban, mindenki biztonságban van, örülök ennek. Azért vagyok itt, mert meghívtatok Kovács József testvér által, és örülök, hogy itt lehetek, bár nem vagyok szatmári, de vannak szálak, amik ide kötnek. Két nagybátyám lakott, illetve lakik itt Szatmáron és a környékén, édesapám testvére Amacon lakott, és édesanyám egyik testvére, Kói Ferenc testvér, itt lakik most is Szatmáron. Aztán vannak rokonok is, akik itt laknak, és örömmel emlékezem arra az időszakra, amikor, mint teológus, itt lehettem légációban, és Vékás testvérék vendégszeretetét élvezhettem, illetve a testvérek szeretetteljes fogadtatását. Emlékszem arra, hogy Vékás testvérünk észrevette, hogy szeretem a befőttet, és minden ebéden ott volt egy új üveg befőtt az asztalon. Olyan jól esett ez nekem. Örömmel emlékezem Vékás testvér határozott, de szeretetteljes figyelmeztetéseire, tanácsaira. Örömmel emlékezem, amikor egy húsvéti prédikációra készülve Borzási Pál akkori kollégámmal, mostani szolgatársammal, ott az egyik kis vendégszobában készültünk az Emmausi tanítványokról prédikálni, és nem nyílott az ige, és nem jött üzenet. És emlékszem, hogy letérdeltünk, imádkoztunk, készültünk, és Isten adott üzenetet, amivel előállhattunk és szolgálhattunk. Emlékezem az ifjúsági táborokra, amiket a fiatalokkal, az akkori fiatalokkal együtt táborozhattunk a Hargitán, és arra is emlékezem, hogy itt ebben a gyülekezetben az ifjúsági szövetség majdnem megválasztott ifjúsági elnöknek egyszer. Aztán meggondolták, és jól választottak, és kaptak nálam jobbat Veres Efraim testvér személyében. Emlékezem, hogy meghívtatok evangelizáló hétre is, és szolgálhattam közöttetek. És nagyon hálás vagyok Istennek, hogy meghallgatott egy imámat, ami az is Szatmárral kapcsolatos. Elkezdtem imádkozni egy ideje Torontóban, hogy itt vagyok a nagyvárosban, és úgy vágyom arra, hogy valakik megtérjenek, nem csak a gyülekezetből, akik ott nőttek fel, mert voltak ilyenek, hanem a világból is. És a tavaly alámeríthettem két szemét, három gyülekezeti fiatallal együtt, akik világi háttérből jöttek. És a kettő ezek közül, vagyis egyik a kettő közül az autószerelő volt, akihez jártam, és akihez még páron a gyülekezetből is jártak, és aki szatmári. Ilosvai Sándornak, Alexnek hívják, nem tudom, esetleg valakinek mond valamit ez a név. Úgyhogy nagyon hálát adtam az Úrnak, hogy egy világi, jól magyarul káronkodni tudó autószerelőt átformált, és újjátett, és kegyelmet adott neki az Úr Jézus Krisztus által.
megtapasztaltam azt, hogy Istennek semmi és senki nem lehetetlen. Hála neki ezért. Amen. Amen. Testvérek, röviden szeretnék szolgálni az igéből, hogy haladhassunk tovább a programban, de szeretném mégis erre a 15-20 percre kérni a figyelmeteket. Nem én kérem ezt, hanem az ige iránt kérem a ti figyelmeteket, és azért imádkozzunk így együtt, hogy valamit ez a szép nap után, amikor annyi emberrel találkoztunk, amikor olyan sok szép dolog történt már, amikor olyan sok szép éneket énekelhettünk, legyen még Istennek szava, üzenete felénk mindannyiunkhoz. Nem tudom, ti hogy vagytok egy ilyen találkozókor, de velem megtörténik az, hogy jön velem szembe valaki, tudom, hogy ismertem, de már nem tudom a nevét. Gyanítom, hogy hogy hívják, de ma is eltévesztettem nem is egyet. És akkor olyan nehezen gondolkodom azon, hogy lépjek felé, köszöntsem, vagy húzódjak vissza, de ha nem lépek felé, akkor azt gondolja, milyen büszke vagyok, hogy meg se ismerem, de ha meg lépek és elsütök valami más nevet, akkor meg azért szólnak meg, és nem tudja az ember, hogy közeledjen, ne közeledjen, mit tegyen. Hát az én prédikációmnak az a címe, közeledj Istenhez. Tégy egy lépést Isten felé. És nem én találtam ezt ki, Jakab apostol mondja, közeledjetek Istenhez, és ő közeledni fog hozzátok. Prédikációmnak rejtett célja és vágya, nem is annyira rejtett, ha elmondom, hogy ma este mindannyian egy kicsit közelebb kerüljünk Istenhez. És mi több, bárcsak találkozhatnának vele azok, akik soha eddig személyesen nem találkoztak. Szolgálatomban törekszem az egyszerűségre, a személyességre. Nem szeretnék úgy a tömeghez beszélni, hanem hozzád, bárhol is ülsz. Bármilyen korosztályhoz tartozol. Szeretném, ha úgy vett, hogy Isten általam téged, aki itt vagy ma este, meg akar szólítani, és hív arra, hogy közeledj felé. És szeretném, ha gyakorlatiasan beszélhetnénk ma este az Istenhez való közeledésről. Három szempontot szeretnék kiemelni. Miért kell nekünk közeledni Istenhez, hogyan kell nekünk közeledni Istenhez, és mikor kell nekünk közeledni Istenhez. Kezdjük az elsővel. Lehet ott ülsz a padban, és arra gondolsz, hát én ismerem Istent. Én találkoztam vele. Ő közel van hozzám, és én közel vagyok hozzá. Akkor most ez biztos a szomszédnak szól ez a prédikáció. Hadd mondjam azt, hogy mindannyiunknak szüksége van arra ma este, hogy közelebb kerüljünk Istenhez. Neked is. Miért? Azért, mert van valaki, aki életed céljává tűzte ki, hogy téged eltávolítson Istentől. Az ördög életed céljává tűzte ki, hogy téged távolítson Istentől. Ezért fontos, hogy ma este megértsd, hogy neked dolgoznod kell azon, hogy közeledj az Istenhez. Az ördög téged tönkre akar tenni. Az igazság az, a Biblia azt mondja, meg akar ölni. De ez csak akkor teheti meg, ha eltávolít Istentől. Az, aki Isten közelségében van, az, aki Isten jelenlétében éli az életét, az az ember fölött az Istennek, az ördögnek nincs hatalma. De mivel aktívan dolgozik azon, hogy téged eltávolítson Istentől, és így tönkre tegyen, és akár egy örök életre elpusztítson, ezért hívlak téged ma, hogy tégy egy lépést Isten felé. A fiatalság egy olyan kor, amikor nagy sikerrel távolít el fiatalokat az ördög Istentől. Az első 10 évben nehéz dolga van, mert a szülők, a gyülekezet, a vasárnapi iskola valahogy körülvesz bennünket, mint egy védőburok. De aztán jönnek a 10 éves évek, a 20-as évek,
És annyi mindent felhasznál arra, hogy bennünket eltávolítson az Istentől. Például felhasznál hamis tekintélyeket. Tanárokat, akik azt mondják neked, te még hiszel a Bibliában? Az mese. Te hiszel Istenben? Isten nem létezik. És hiába mondja a lelki pásztorod, aki nagyon szeret, a vasárnapiskolai vezetőt, az ifjúsági vezetőt, a szüleit, hogy higgy az Istenben, kövesd az Urat, higgy a Bibliában. Jön egy tanár, akiről semmit nem tudsz, a nevén kívül, nem tudod, hogy éli az életét, nem tudod, hány embert hagyott összetörve maga mögött, nem tudod, hogy milyen értékek vannak az életében, és hirtelen ő lesz a tekintélyed. És elvesz mindent, amit addig tanultál, mert ez a tanár egy nagyot mond neked. Pálnak azt mondja, Timóteus, tartsd meg, amik nálad vannak, mert tudod, kitől tanultad. Azoknak a szavára adj, kedves fiatal és kedves idős testvér, akik szeretnek téged, akik mindent odaadnak érted, akik imádkoznak érted, akik törődnek veled, és akinek ismered az életét. Aztán a hamis tekintélyek mellett hoz bajokat, hoz problémákat az életedbe, és azt próbálja az ördög mondani, hogy ezt Isten adta. Fordíts hátat az Istennek. Mert ha már nem éri el azt, hogy nincs Isten, akkor azt akarja veled elhitetni, hogy nem jó az Isten, és nem szeret téged az Isten. Aztán felhasználja ezt a függetlenségi vágyunkat, hogy kiszabaduljunk a szülők tekintélye alól, hogy végre magunk ura legyünk. Csak általában ez nem jól szokott elsülni. Aztán a fiatalságban, ahogy érünk fizikailag is, a szexuális ingereket, vágyokat felhasználja, hogy belevigyen bűnökbe, és eltávolítson bennünket Istentől. És ezért, mivel van valaki, aki minden áron el akar téged távolítani, és tönkre akarja tenni az életedet, ezért kell nekünk közeledni az Istenhez. És azért is, mert az örökölt és bennünk lakozó bűn miatt nem fog sikerülni, hogy az az ember légy, aki szeretné lenni. Minden fiatalnak vannak álmai. De biztos vagyok abban, ha Isten nélkül próbálod megélni az életet, nem fog sikerülni. Gyergyői táborban voltunk egy hete, és ott egy fiatal is felállt, és elmondta azt, hogy az édesapja egy iszákos ember volt, egy agresszív ember volt, és eldöntötte, hogy ő jobb lesz, mint az apja. És egyszer csak rá kellett döbbennie, hogy nem, hogy jobb lett, mint az apja, mélyebbre süllyedt, mint az apja. Rosszabb lett, mint az apja. Mert Isten nélkül, Isten jelenléte nélkül próbálta megélni ezt az életet. Mivel az élet nem fog sikerülni Isten nélkül, mivel van egy aktív ellenség, aki ellened harcol, hívlak szeretettel, hogy közelíts az Istenhez. De hogyan? Felteszed a kérdést. Van 6 lépése az Istenhez való közeledésnek, amit Jakab apostol itt nagyon szépen, egyszerűen, értelmesen kibont. És mivel előre van haladva az idő, ezért csak vázlatosan szeretném felvázolni, és imádkozom azért, hogy Isten szent lelke bennetek munkálkodjon, hogy megértsétek azt, hogy hogyan közeledhetünk Istenhez. Kezdjük itt, majd befejezzük itt, jó? 6 lépés. Az első, hogyan közeledjünk Istenhez? Azt mondja a 10. versben, alázzátok meg magatokat az Úr előtt, és ő felmagasztal titeket. Az Istenhez való közeledés első lépése az alázat. Ismerd el, hogy te nem tudsz olyan életet élni, amit szeretnél, amit a szüleid szeretnének, amit Isten szeretne önmagad erejéből. Kérj segítséget az Istentől. Alázd meg magad az Isten előtt. Nincs szebb dolog egy emberben, mint amikor valaki tud őszintén alázatos lenni.
És nincs csúnyább dolog egy emberben, mikor valaki gőgös és büszke. És jön a mai világ, és azt mondja, légy büszke. Mindegy, hogy mire, de légy büszke önmagadra. És minél elfejerdültebb az életed, légy rá büszke. Mintha azt mondanák, hogy egyed a mérget, és reménykedj abban, hogy szebb lesz az arcod, és simább. A Biblia egyértelműen tanítja, Istenhez alázatosan lehet jönni. A második dolog. Gyötrődjetek, 9. vers, gyászoljatok és sírjatok, nevetésetek forduljon gyászra, örömötök szomorúságra. Az alázat után a bűnbánat a második lépés, amivel közeledhetünk Istenhez. Olyan ünneprontónak tűnik ez az ige, gyötrődjetek, gyászoljatok, sírjatok, nevetésetek forduljon gyászra, örömötök szomorúságra. De testvéreim, azt mondja a Biblia, az Isten szerinti megszomorodás megtérést és üdvösséget hoz. Közel egy Isten felé azzal, hogy megbánod a bűneidet. Emlékszem, amikor a Hargitán Isten szent lelke megvilágosította azt, hogy ki vagyok én valójában, összetörtem és zokogtam, nem számított ki volt mellettem, nem számított ki, hogy mit néz rajtam, csak zokogtam és sírtam, mert éreztem a bűnbánat súlyát az életemben. A harmadik lépés a megtisztulás. Tisztítsátok meg kezeteket, ti bűnösök, és szentejétek meg szíveteket, ti két lelkűek. Tisztítsátok meg a kezeteket, és szentejétek meg a szíveteket. A harmadik lépés a megtisztulás. A megtisztulásnak is van két kisebb lépése. Egyik, amikor megtisztítod a kezedet, ez azt jelenti, amivel vétkezni szoktál, azt kidobod az életedből. Ha az alkohol a kísértés, dob ki. Ha a számítógépes játékok, formatáld a merevlemezt. A gépet nem kell kilopni, kidobni, de formatáld a merevlemezt. Ha hazudni szoktál, vesd el magadtól. Ami rajtad áll, változtass az életeden. Ezt jelenti, tisztítsd meg a kezedet. De azt mondja az apostol, a megtisztulásnak van egy belső része is. Szentejétek meg a szíveteket, ti két lelkűek. Na, ezt nem tudod megtenni. De ezt meg tudja az Úr Jézus tenni. Azért halt meg, érted, hogy megtisztuljon a szíved. Aztán a negyedik lépés. Álljatok ellen az ördögnek, és elfut tőletek. Szoktam hallani ilyen kijelentéseket, hogy kötözzük meg az ördögöt. Ez nincs benne a Bibliában, én nem találom ezt. De azt mondja az ige, hogy egy nap majd az Úr meg fogja kötözni az ördögöt, a mi feladatunk az, hogy álljunk ellen az ördögnek. Ha kísért, mondd azt, hogy nem. Ahogy a gyermekénekben énekeljük. És mit csinál az ördög? Elfut. Szoktam mondani ennek az igének a kapcsán, hogy sokszor a hívők elhízlalják az ördögöt. Nem kell szaladjon. Nem harcolnak ellene, nem mondanak nemet neki. Odahajtják a fülüket, és engedelmeskednek neki. Az Istenhez csak úgy lehet közeledni, ha nemet mondunk az ördögnek, és az ötödik, engedelmeskedjetek azért az Istennek. Amikor azt mondod Istennek, Uram, itt vagyok, ahova küldesz, megyek, amit mondasz, mondok, amit kérsz tőlem, megteszem. Amikor valaki így teszi oda az életét, az már ott van egészen közel az Isten jelenlétéhez. De az utolsó lépés, ami a legfontosabb, Jézus azt mondja, én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki sem mehet az atyához, csak is én általam. Jézust kikerülve, Jézus nélkül nem tudunk Isten közelségébe kerülni. Ő az, aki azért jött, hogy út legyen, hogy megfogja a kezünket, hogy rámutasson a szentek szentjénél ketté hasadt kárpitra, és azt mondja, ez az én halálomkor ketté szakadt, hogy te bemehetsz az Isten jelenlétébe, az Atya közelségébe, hogy új életed lehessen, hogy megtisztulhass, hogy betöltekezhess az ő drága mennyei szent lelkével, hogy így nem magad erejétől próbáld, hanem az ő erejével tedd mindazt, amit Isten kér tőle. Hogyan közeledjünk tehát? Alázattal,
megtisztulással, bűnbánattal, az ördögnek való ellenállással, Istennek való engedelmességgel, és Jézus Krisztus által, és Jézus Krisztusban. De mikor van itt az ideje? Ezt már nem én kell megmondjam, igaz? A Biblia azt mondja, ma még lehet, ma még szabad, borulj le a kereszt alatt. Indulj el ma Isten felé. Lépj egy lépést ma Isten felé. És van egy ígéret, ő is közeledni fog hozzád. Nem kell elteologizálni ezt a dolgot. Vajon kiválasztotta engem Isten? Vajon mehetek? Jakab nem annyira teológiai szempontból közeledik ehhez a gondolathoz. Azt mondja, közeledj az Istenhez, és ő közeledni fog hozzád. Közeledj és létrejön az a találkozás, amire tudatlanul is vágytál egész életedben. Lépj egy lépést Isten felé, és ő közeledni fog hozzád. Ő itt van, hogy átöleljen szeretettel. Az a második személy, aki a tavaly alámerítkezett a gyülekezetünkben, teljesen világi háttérből jött, és eldöntötte, hogy a szívét átadja az Úr Jézusnak. És mindent megtett, amit kértünk tőle. Elkezdte olvasni a Bibliát, elkezdett imaházba járni, elkezdett imádkozni, elkezdett járni a felkészítőre, de az életében nem volt még egy áttörés, nem volt még egy pillanat, amikor átélte volna, hogy Isten szent lelke újjászüli, beavatkozik az életébe, újjáteremti őt. Mi imádkoztunk érte. Aztán nem sokkal az alámerítés előtt beszélgettem vele részletesen, és kértem, hogy írja össze a bűneit. És olyan érdekes szemekkel nézett, pedig már átvettük a felkészítőt, és mintha úgy éreztem volna, hogy ő úgy érzi magát, hogy ő nem bűnös. Ő nem rossz ember. És emberi standardokkal nem is volt rossz ember, de mivel tisztelt engem, egyik este elkezdte egy lapra leírni a bűneit. És későbbi bizonyságtevésében mondta el, hogy olyan üres és száraz volt, de hát próbált engedelmeskedni. Aztán letette, és elaludt. És az éjszaka arra ébredt fel, hogy zokog az ágyban. Mert Isten közel jött ahhoz, aki elindult felé. Szent lelkével körülvette, rámutatott, hogy milyen sok fájdalmat okozott ő Istennek a bűneivel, amiről úgy gondolta, hogy nem is bűnök, és átélte az újjászületés csodáját azon az éjszakán. Én már nem voltam kíváncsi a lapra, elégettük a tábor tűzben, mert az Úr Jézus az ő vérével újjászülte. Lépj te is felé ma este. Amen. Közeledjetek az Istenhez, és ő közeledni fog hozzátok. Nem tudom, hogy volt-e már az életedben ilyen pont, amikor azt mondtad, hogy igen, Uram, belátom, hogy bűnös vagyok, belátom, hogy bűnök vannak az életemben, és szeretnék ezektől megszabadulni. Jézus Krisztusban van erre lehetőség. És most, amikor itt ennek az estének a végéhez érünk, én szeretném felajánlani a lehetőséget, hogy közeledjetek így az Istenhez. Nagyon jó énekelni róla, nagyon szép dolog, amikor úgy tel van a lelkünk, de vajon tudjuk-e úgy szívünkből szeretni az Istent? Minden képmutatás nélkül, minden dac nélkül, hanem úgy őszintén, ahogyan tényleg az isteni tisztaság, az isteni szentség megköveteli ezt. Ma este, amikor itt vége lesz az alkalomnak, vissza lehet majd maradni, és ha van olyan, aki szeretne ezért imádkozni, szeretne így közeledni az Istenhez, akkor hívunk arra, hogy vállaljátok, tegyétek meg, itt maradhatunk imádkozni, keressetek meg engem, Dánielt, vagy itthon Kovács testvér is, hadd jöjjünk az Isten elé. És ha még nem adtad át az életedet az Istennek, akkor ma este van erre lehetőség. Gyertek, álljunk fel, és folytassuk tovább az éneklést. Lesz még három ének, amit el fogunk énekelni.
Hívlak arra titeket, hogy tényleg teljen be a lelkünk azzal, hogy mit tett értünk az Isten. Isten kijelentette magát, hogy Jézus Krisztusban annyira szeretett bennünket, hogy az életét adta értünk. Isten ilyen közel jött az emberhez. A következő lépést nekem, nekünk kell megtenni. Átadni az életünket az Istennek, hogy az ő közelségét majd színről színre láthassuk. Yeah.
Köszönjük neked, Urunk, hogy Jézus Krisztusban szereztél nekünk váltságot, és köszönjük, hogy az ő vére érdemében jöhetünk te eléd, és köszönjük, hogy a te jelenlétedet így élhetjük meg, és így tapasztalhatjuk meg, hogy te leveszed a mi bűneink súlyát, és szabadon jöhetünk te eléd. Urunk, szeretnénk most így közeledni te hozzád, szeretnénk, Urunk, ellenállni az ördögnek is, és azt mondani, hogy nem tovább, nem kínozza tovább az életünket, hanem valóban úgy kérünk, Istenünk, arra, hogy a te igéd és a te jelenléted ragyogja be a mi életünket, ez szenteljen meg és őrizzen meg azon az úton, amire elhívtál bennünket. Urunk, imádkozunk, hogyha valaki még nem szabad előtted így, az hadd jöjjön ma este, hadd kérje a te szabadságodat, és Urunk, hozd ezt a tisztulást, ezt a szabadulást az életünkbe. Amen.